A tavasz megmutatta magát néhány napra, kaptunk egy kis ízelítőt a meleg időből, nagyon jól esett, gyönyörű napsütéses idő volt, és ilyenkor a napfény minden koszra, ragacsra, piszokra rávilágít, főleg a konyhámban, mert én nagyon sok időt töltök a konyhámban, ezért úgy döntöttem, hogy sorra veszem a háztartási gépeimet. Nagyon sok mindent is megcsinálhatnék most, ablakok, konyhabútorok, föld, felsikálni jobban, de úgy döntöttem, hogy most ezeket hagyom, mert az élet más iramot diktál, és inkább apránként szeretem megcsinálni azokat a dolgokat, viszont a háztartási gépeket minden egyes nap használjuk, és szerintem fontos, hogy karban tartsuk őket, hogy minél hatékonyabban működjenek. Ha valaki új lenne itt, a nevem Csilla, és ezen a csatornán szeretek megosztani mindenféle anyasággal, otthonteremtéssel és természetes életmóddal kapcsolatos tartalmakat, hogyha érdekelnek titeket az ilyesmik, akkor maradjatok velem. A háztartási gépek közül kezdtem a mikrohullámsütővel, ami egy kombinált sütő, egy légkeveréses sütő is egyben, és grill is, úgyhogy ezt nem tudtam öntisztító fokozatra állítani, kerestem, de nem találtam, nem gondolom, hogy lenne ilyen fokozatja, ezért maradt a hagyományos begőzölés, egy kis üvegedénykébe töltöttem olyan fél liter vizet, és ebbe egy olyan 1-2 deci ecetet, azt tettem be 5 percre magas fokozaton, a mikrohullámsütő legnagyobb fokozatján, és ez begőzösítette az egész sütőt. És amíg a mikrohullámsütő melegítette az ecetes vizemet, addig fogtam a kenyérpirítónkat, és kivittem az udvarra a férjemnek a kompresszorához, amit mindenfélére használ. Igazából ritkán szoktam ezzel kitakarítani, inkább odadom a férjemnek, hogy egyszer egy évben fogja és fújja jól ki, de most nem volt itthon, úgy döntöttem, hogy hát ez nem egy nagy nehézség, én is meg tudom, csak be kellett kapcsolnom, és jól átfújnom, kifújnom belőle a morzsát. A kenyérpirító az összes háztartási gép között az egyik kedvencem, mi nagyon-nagyon gyakran pirítunk kenyeret reggel, délben, este. Én már nem pirítva nem is tudom megenni a kenyeret. Annyira szeretem, amikor megpörkölődik, felfokozódik az íz a kenyérben, főleg a kovászos kenyérben a magvak és a rozs és a lenmag, amit szoktam bele tenni, egy ilyen nagyon-nagyon jó ízt ad a kenyérnek, ahogy megpirul szerintem, de biztos nem kell nektek sem magyarázni, hogy milyen finom tud lenni egy pirult étel, és főleg, ha még megkenjük nagyon finom vajjal, hát a kedvencem, szerintem sokkal jobb íze van így a kenyérnek, mint nem frissen, de pirítatlanul. Amúgy letakarítani ezt a fém részét, ehhez csak szódabikarbonát, tettem egy kis edénybe néhány csepp citrom, illóolajat és egy nagyon kevés mosogatószert, és ezzel próbáltam egy kicsit átjárni a fémdörzsimmel a tetejét, és azután vettem egy kis szerszámot, amit még a férjem hozott valamilyen üzletből, ilyen szerszámos üzletből, de biztosan nagyon sok helyen lehet kapni, egy ilyen kaparó, Ollá kaparó, azt hiszem ez a neve. Mi főleg üveget kaparunk vele, de sok mindenre lehet használni. Eléggé éles, úgyhogy kell vigyázni vele, hogy ne karcoljuk meg a felületeket, de például ilyesmire tökéletes így lekapargatni az odasült, odaégett ételt. Még mielőtt kimentem a kenyérpirítónkat kifújni, azelőtt beindítottam a sütőnket, ami a
mikrohullám sütő alatt van. Az egy nagyobb légkeveréses, egy ilyen talán Siemens sütő. 8 éve lakunk ebben a házban, és azóta non-stop használjuk. Szeretjük, nekünk bevált. És ami jó benne az, hogy van öntisztító funkciója, azt hiszem a második volt a menüjében. Egy évben egyszer, vagy talán 2 évente egyszer beszoktuk indítani egy ilyen öntisztító programra, ami azt jelenti, hogy be fog zárulni, nem lehet kinyitni 2-3 órán keresztül, talán 2 óra a program, és addig még visszahűl a gépezet, addig nem lehet kinyitni. Ez alatt az öntisztító program alatt a sütő maximumra hevíti fel magát, és mindent leéget a sütőről. A kenyértisztítónál próbáltam használni egy kis fogkefét is, és egyéb kis keféket, hogy a hajlatokban is jól ki tudjam törölni, és kipiszkáljam az oda lerakódott port is, szennyeződést. Nagyon látványos lett a változás, nagyon szépen megtisztult. Ilyenkor, mint mindig máskor rácsodálkozok, hogy miért is nem csinálom ezt meg gyakrabban, olyan szép lett, mintha új lett volna. Következő a listámon a vízforralom, rengeteget használjuk ezt is. A vízünk nagyon vízköves, van egy vízlágyító rendszerünk, amiben rendszeresen kell adagolni a sót, és akkor minden háztartási gépbe lágy víz megy, de még így is, amikor nem vesszük észre, hogy a só azért már a só szintje elég alacsonyan van, akkor észrevesszük a vízforralón, ez a legelső, a vízforraló és a mosogatógép megmutatja nekünk, hogy alacsonyan van a sószint. Citromsóval, citromsavval, ki hogy mondja, én azzal szoktam ezt kitakarítani. Beleteszek egy olyan 2-3 deci vizet, és 2 körülbelül, de ezt én így csak szemre szoktam, 2 evőkanál citromsót, és azzal indítom be. A mikrohullámsütő is végzett, ezért megpróbálom egy kicsit kitörölni, kisikálni, ehhez is csak az ecetes illóolajos vizemet, a szódabikarbónát és a fémdörzsimet használtam, meg persze a kaparómat, az üvegkaparómat nem sokára majd meglátjátok. Hát azért ide kicsivel több energiabefektetésre van szükség a részemről, mint az alsó sütőnél, mert itt azért kellett kapargatni, dörzsölni, vixolni az oldalát ennek a sütőnek, és még így sem lett annyira tiszta, mint az alsó. Igaz, hogy ezt a felsőt sokkal, de sokkal gyakrabban használjuk, azért, mert azért, mert ha grillezünk, ebben szoktunk a sajtos kenyeret elkészíteni, és azért is, mert kisebb maga a sütő, ezt szoktam inkább beindítani, mint az alsót, hogyha a kovászos kenyeret sütök, be tudok tenni ebbe 2
2 szendvicskenyeret, és ha muffinokat sütök, és nem duplázom az adagot, akkor mindenképp ezt melegítem be, és én ezt szeretem használni sütőnek is. Erre nagyon-nagyon ráfért a takarítás. Valaki popcornt készített benne előző nap, nem mondok neveket, hogy ki volt, de elfelejtette rátenni a popcorn, a szilikon popcorn készítőnek a tetejét, és kilőttek a magvak, úgyhogy mindenütt popcorn volt, ezt láttátok az elején, hogy azt leszedegetem, és akkor próbáltam jól átvakarni. Ezeket itt a szélén, ezt itt nagyon nehéz volt leszedni, és igen, használhattam volna kemikálékat, ilyen zsíroldó spréket, régebben használtam is, és nagyon jól megteszik a dolgokat, viszont nem szeretnék ilyet most behozni a házunkba. Jó ideje nem használok, nem költök ilyesmire, és meg vagyunk nélküle is. Aztán jöhetett a mosogatógép is, aminél azt szoktam csinálni, hogy kiszedem ezeket a belső tartozékait, a szűrőjét szétszedem, amennyire csak lehet, leszedem ezeket a propellereket, karjait, nem tudom mi a technikai szó rá, ha valaki tudja, megírhatja, szétszedem, és megpróbálom kézzel minél jobban kimosni, de majd úgy is visszateszem a mosogatógépre be, mert majd később elindítom egy ilyen rövid mosási programon, amibe beleöntöm majd a citromsavas vizet a forralóból, és ezt az ecetes vizet is, ami a kancsomban van. De persze még mielőtt ehhez nekilátnék, azelőtt átsikálom a széleit. Itt nagyon sok a lerakódás, nem szoktam gyakran kitakarítani, átdörzsölni, és ezért meglátszik a szélein. Amúgy az egész mosogatógépet nem szoktam gyakran kitakarítani, egyrészt azért sem, mert az edényeket inkább a kagylóba szeretem beledobni, és hagyni ázni egy kicsit őket, vagy mert ugye gyakran csorgatunk vizet a kagylóba, valaki kezet mos, vagy valaki tölt magának valamit, és már azzal is áznak a tányérok, és azután szoktam betenni őket a mosogatógépbe, így megspórolom az időt a mosogatógép takarítással. Persze tudom, hogy nem mindenki így csinálja, és nem is akarom azt mondani, hogy így a legjobb. Én így szeretem, és így szoktam mosogatni a tányérokat. Még mielőtt beindítom a mosogatógépet, azelőtt leszedem a páraelszívónak is a szűrőit, a szitáját, ami ugye felfogja a gőzt, és ezek a szűrők azért eléggé meg szoktak telni zsírpárával, mindenféle étel maradékkal, fröcsköléssel. Időnként ezeket is beszoktam tenni a mosogatógépbe. A vízforralónak a külsejét is bedörzsöltem szódabikarbónás pasztával, és még majd utána egy száraz rongyal is áttörlöm, és ezután majd felforralom egy másik adag tiszta vízzel.
Ha elfelejtkezem róla, néha-néha a férjem kávéjába, vagy az én tejámba végzi az a citromsavas víz. Mostanában azért ritkábban, mert azonnal, ahogy eszembe jut, ki is öntöm belőle ezt a citromsavas vizet, de azért már az is előfordult, hogy a férjem kávéjába landolt. Ó, ez még a kávéfőzős előtti időszakban, vagy volt olyan, hogy a brokkoli kisárgult, és néztem, hogy mi történt? Később összeraktam a szálakat, hogy persze elfelejtettem frissíteni a vizet a forralóból. Mielőtt elmentem az oviba, ezzel az ecetes, illóolajos vízzel kicsit befújtam a KitchenAid-emet, a dagasztógépet, és befújtam a pára elszívót is, hogy egy kicsit ázzon, és oldódjon róla a ragacs. Aztán, mire visszajöttem, addigra egy kicsit könnyebb volt leszedni a sok lerakódást, port. Ezt a KitchenAid-es dagasztógépet én nem is annyira dagasztásra használom, mint inkább habot verni, krumplipürét pürésíteni, vagy muffinokhoz, piskótákhoz. A kenyeret én többnyire kézzel szeretem bekavarni, de minden egyébre azért gyakran előkerül. Nem vagyok nagyon magas ember, és elkerüli a szememet ennek a gőzelszívónak a teteje, ez annyira beszokott porosodni, és nem is csapni, hanem olyan, mintha valamilyen zsírfolt lenne rajta, úgyhogy erre nagyon-nagyon ráfért, hogy átsikáljam, átdözsöljem jól, és tiszta legyen újra. Miután végzett a mosogatógép is, áttörölgettem, próbáltam megszárítani ezeket a szűrőket a gőzelszívótól, és visszatettem a helyére. Ilyenkor egészen elmegy ez a sült szag, amiben megtelnek.
Miután végzett a sütőm, csak kivettem a rácsokat, amik még itt eléggé forrók voltak. Próbáltam vigyázni rájuk, ezért is bánok velük kesztyűs kézzel, és csak befújtam az ecetes vizemmel, és áttörlöm az egész sütőt. Az aljára lerakódott ez a hamu, ételdarabok, amik leégtek, úgyhogy azt elég könnyen le lehetett törölni. Használtam egy kicsit ezt a mosókefémet is, amiben mosogatószer van, de nem kellett nagy erőfeszítést kifejtenem ahhoz, hogy szépen megtisztuljon. Az oldalsó széleit kivéve olyan lett, mintha egy új sütőt kaptam volna. Az összes háztartási gépem közül talán ezt a főzőlapot szeretem legkevésbé tisztítani. Mondjátok meg miért, mert ennek az lenne a lényege, hogy nagyon könnyen tisztítható, valahogy mégis annyira szokott frusztrálni, hogy ráégnek dolgok. Ha itt vagytok egy ideje, tudjátok, hogy nagyon szeretem használni a vas serpenyőimet, és gondolom amiatt is eléggé így rászokott égni néha az olaj, vagy bármi, ami kifut. Emellett nincs besüllyesztve, és nincs is ilyen védőszéle. Így az oldalánál is nagyon sokszor bemegy egy morzsa, egy ételmaradék, befolyik. Nem tudom, honnan gyűl ennyi, de rengeteg ilyen lerakódás belemegy a szélére. Nagyon abszurd, de valahogy ezt találom legmacerásabbnak, annyira tud zavarni. Lehet, hogy egy ilyen előítélet van bennem. Nem titkolom, hogy én jobban szeretem a gáztűz helyett, mint az ilyen indukciós főzőlapot, annak ellenére, hogy gyorsabb és hatékonyabb. Engem nagyon sokszor lelassít a főzésben, ha kifut valami, akkor meg kell állnom porszárazra, le kell törölnöm ahhoz, hogy tudjam folytatni a főzést, és még takarítottam is, hallható, hogy állandóan sípol, és ha végeztem is a takarítással is, úgy érzem, hogy hát ezt nem tudtam szépen megtakarítani. Ez a kávéfőzőgép a férjem területe, körülbelül egy évet talált rá, valaki megvárt tőlem, mert nem tudta megjavítani, ő úgy döntött, megnézi, és sikerült neki megjavítani, ezért kerestünk helyet neki ebben a sarokban, és ő szokta amúgy tisztítani, van neki egy ilyen vízkőoldó kapszulája, amit átenged rajta, hogy vízkötlenítse, de emellett néha-néha így kiveszi a belső részeit is, és ezt is meg szokta takarítani, ki szokta öblíteni, de a gyerekek is nagy szeretettel használják ezt a gépet tejet habosítani, ezért nagyon sok tej, fröcskölés rátapad, és eléggé csúnyán látszanak rajta az új lenyomatok. Nagyon jót tett neki egy ilyen frissítés, és én is szívesebben nézek most erre a sarokra. Aztán jöhetett a mosógép és a szárítógép, amit szerettem volna, és nem jutott rá időm
jobb oldalán a mosógép alján lévő kis szűrőt ki lehet nyitni, és azt is kitakarítani. Ott Lego is volt már, csattok, gombok, mindenféle fel szokott gyűlni. A térdemnél van ez a kis szűrőszerűség. Azt most nem vettem sorra, az üvegét sikáltam jól át, kívülbelül, mert eléggé leszokott rakódni oda is, belegyűlnek a dolgok a gumi gyűrűjébe is. Itt is csak szódabikarbonát használtam, illóolajat ide a gumigyűrűbe, és azt próbáltam a fémdörzsimmel és a fogkefémmel egy kicsit jobban átsikálni. A szárítógépet amúgy a férjem nemrég kiszedte a helyéről, kivitte, és a kompresszorral nagyon jól átfújta, mert nem működött eléggé hatékonyan, a ruhák vizesek maradtak, és arra tippeltünk, hogy valószínű, hogy át kell jól fújni a portól. Itt a mosógépem kapott egy ilyen öntisztító programot a szódabikarbonával, és visszatérve a szárítógépemre, nem fektettem túl nagy energiát most abba, hogy kívülbelül kiporszívózzam, mert a férjem nagyon jól kifújta, de ha valaki nem tudná a szárítógépnek a kis szűrőjét is, érdemes időnként átfújni vízkőtlenítővel, mert oda is le tud rakódni a vízkő, eltömíti az apró kis szemcséket, és nem jár a levegő olyan könnyen köztük. Aztán visszatérve kicsit a konyhába, a hűtőszekrényemet is sorra kellett vennem, annak ellenére, hogy ezt nem terveztem, de sikerült egy nagy adag krumplipirét lejteni, így a hűtőnek a fagyasztó részének a fogantyújára eltört az edényem, amiben volt a krumplipüré, és a hűtőnek a külsején, az ajtó részén alatta mindenütt krumplipüré volt, ezért erre is szánnom kellett egy kis időt, hogy jobban áttöröljem. A vízkőoldó szerem ecetben felolvasztott citromsó. Ezt teszem spréüvegbe, és szoktam befújni vele bármit, ami vízkőtlenítésre szorul. És amúgy a hűtőnek ez a része, ahonnan a vizet isszuk, ahol kiengedjük magunknak a vizet, ez eléggé beszokott vízkövesedni, ezért nagyon jó tett neki, hogy végre egy kicsit jobban kezem ügyébe vettem, és adtam neki egy alaposabb tisztítást. A kisfiam 3 éves, legutóbb fogta a kréta tollamat, és jól összefirkált ezt a fekete részét, úgyhogy egy kicsi szódabikarbonás súrolás is kellett neki. A hűtő egyébként nagyon sok maszatot szokott kapni, heti szinten át szoktam törölni, mert sok fröcskölés, új lemonyomat meglátszik rajta. A mikroszálas rongy nekem erre tökéletes. Nem mindig szoktam áttörölni száraz rongyal, itt most épp száraz rongyal is áttörlöm.
Remélem sikerült nektek egy kis kedvet hozni ahhoz, hogy ti is sorra vegyétek a háztartási gépeiteket. Ha van kedvetek, írjátok meg, hogy ti melyik háztartási gépet szeretitek legkevésbé kitakarítani. Köszönöm, hogy itt voltatok, legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!